Bizonyára volt veletek is el, hogy éppen M&Ms ettetek, és akkor kivettetek egy kis szem M&Ms, akkor elgondolkodtatok azon, hogy ez a fincsiség, amit nagyon-nagyon-nagyon szeretünk, ez hogy a jó Istenbe készül? Angol videóra készüljetek ma, srácok! Welcome to the Swedish show on YouTube. Today we're going to take a trip through the chocolatey wonderland that is the Srácok, szeretitek az M&Ms-et? Lehet kérdeztem már, plusz vagy mínusz az M&Ms? Nem, igen, plusz, legtöbb ember plusz. Kár, hogy az M&Ms-ben nincsen olyan, mint a Haribo-ban, hogy például mindegyik színnek más íze van. These little bites of happiness. But have you ever wondered how they're made? In this video, we'll take you Full AI ez egész. behind the scenes to show you how M&Ms are created from start to finish. From the ingredients used to the high-tech machinery, you'll get an inside look at what makes these candy-coated chocolates so irresistible. So, get ready to satisfy your... Ne legyen benne rossz dolog. Léci, annyi ilyen videó van fenn, ahol valamit szeretsz, eszed, és megnézed róla a videót, hogy készül, és elmegy az étvágyad, és utána soha többet nem eszed. Ne legyen az M&Ms-ben semmi rossz, legyen benne csoki, meg bogyoró, és legyen nagyon finom. Sweet tooth and join us on this exciting journey through the world of M&M. M&Ms are a candy lover's dream come true, and their delicious taste comes from a carefully crafted combination of ingredients. Let's take a closer look at what goes into making these little chocolate candies. First and foremost, M&Ms are made of chocolate. Na ne! The chocolate used in M&Ms is specially formulated to create the perfect Melyik a kedvenced? Nekem a magyarós, nekem is, abszolút magyarós M&Ms. Sokkal jobb. texture and flavor. It's made from a blend of cocoa solids, cocoa butter, and milk solids, which gives it a rich and creamy taste. Next, there's sugar. Úristen, mennyi cukor lehet egy M&Ms-ben? 30%-a biztos, hogy cukor. M&Ms are sweetened with a combination of granulated sugar and corn syrup. Okay, corn syrup. The corn syrup helps to keep the candy soft and chewy, while the granulated sugar provides... Ki találja ki ezeket? Én mindig azon agyalok, kitaláltam mondjuk a Pringles-t, hogy ott ilyen kukoricát összedarálnak, és csinálnak bele egy masszát, és egy ilyen alakú chipset csinálnak. Hogy jut valakinek ilyen az eszébe? Ott az M&Ms, kitalálok kis bogyókat, de a kis bogyóba is belerakok még egy mogyorót. Rengeteget különböző színű. Kinek jut eszébe ilyen? A pizza. Összekeverem a lisztet, meg az élesztőt, meg a vizet, meg a nem tudom mit, és hogyha azt kisütöm és megkenem paradicsommal, meg szalámival, akkor az jó lesz. It's the sweetness that we all love. But what about those vibrant... Ki találta ki a csokit? Nagyon jó kérdés. A kakaóbabot leszedni, kiszárítani, meghámozni, őrölni, pöcsöm tudja, mit csinálnak a csokival. M&Ms come in a rainbow of hues. Ideig amúgy sok minden nem tudtunk meg arról, hogy az M&Ms hogy készül, csak az, hogy csoki meg cukor van benne. From classic red and green to more exotic shades like teal and purple. Innen ránézésre, melyiket választanátok, srácok, ránézésre? Én a barnát. Nem azért, mert én is barna vagyok, hanem mert egyszerűen a barna olyan csoki vibe-ja van. Kék, piros. The colors are added using a special process that involves mixing food dyes with a liquid coating. The bevonó, az miből van? liquid coating is then applied to the chocolate centers, creating a candy that's both delicious and eye-catching. Of course, not just any ingredients will do. M&Ms are committed to using only the highest quality ingredients in their candies. Hát azért, oké, higgyük el. They source their cocoa from Ghana, the Ivory Coast, and Indonesia, and have strict quality control measures in place to ensure that every batch of chocolate meets their high standards. Nekem mindig az a bajom, hogy amikor ilyen nagyon nagy mennyiségbe készül valami, általában ott az már nem a legjobb minőségű. The sugar used in M&Ms is also carefully selected and tested to ensure that it's free of contaminants and impurities. And because M&Ms are made with natural and artificial flavors, their flavor scientists work tirelessly to create new and exciting taste experiences for fans of the candy. De most lehet én vagyok, hogy itt azt mondják, hogy mindig új ízeket hoznak ki. M&Ms-ből, srácok, van többféle ízű. Van a sárga meg a barna. A sima barna az csokis, a sárga meg mogyorós. A Crispy Chocolate Pouch Bag. Van karamellás, na azt nem venném meg. Az a sós karamellás, azt én annyira nem szeretem. Ez micsoda? Crunchy Peanut. És tejcsoki. Ez meg sima peanut. Ennyi van? Több nincsen? Amerikában van sok? Jó, ennyiféle M&Ms van. Akkor lehet van többféle M&Ms. The ingredients that go into making M&Ms are carefully selected, sourced, and tested from the high-quality chocolate to the vibrant colors and flavors. M&Ms are a treat that's both satisfying and indulgent. Now that we've learned about the ingredients that go into making M&Ms, let's take a closer look at the production process. Mutassák meg, hogyan kerül rá az összes összes kis darab M&Ms-re az M betű. Az, hogy kerül rá. M&Ms are made in a large factory.
where every step of the process is carefully controlled and monitored. The first step in the production process is molding. The chocolate centers are created by molding them into small, spherical shapes. The molding process involves pouring liquid chocolate into small molds. Ez mondjuk azért satisfying. Ez jól néz ki. M&M üzletekben is elég sok íz van. Vannak M&Ms üzletek? Bestsellerek. Azt az állat. Tudsz saját M&Ms-et készíteni. 3 fajtát tudsz kiválasztani. Jó. És ezt meg tudom rendelni. Text. Kaki. Mi a Isten? Mi ez? Öcsé, 75 pound, mennyibe kerül ez? Rá tudod rakni a saját képedet? Amúgy ez menő. Rotated to ensure that the chocolate is evenly distributed. Once the chocolate has set, the molds are opened and the centers are removed. Next up is the coating process. This is where the signature candy shell is added to the chocolate centers. The coating is made from a mixture of sugar, corn syrup, and food coloring, which is heated and then sprayed onto the centers. The candy shells are then polished in a rotating drum, which gives them their signature shine. After the coating process, the candies are sorted by color and sent down the packaging line. Here, they are carefully packaged into various sizes and shapes of bags, boxes, and containers. Az egyetlen dolog, ami érdekelt. The packaging line is highly automated, with robots and machines doing most of the work. One of the most interesting things about the production line is the high-tech machinery that's used to make M&Ms. The factory is filled with conveyor belts, sorting machines. Képzeld el, hogy ezek non-stopot kijönnek. Mennyit kell eladni M&Ms-ből világszerte, hogy ezt fent tud tartani. And robots, all working ömleszti ki magából a pak M&Ms-eket. Together to create the perfect candy. For example, there's a machine that sorts the candies by color. It uses sensors and cameras to identify the different colors of the candies as they move down the conveyor belt, and then sorts them into separate bins. This ensures that each package of M&Ms contains a perfect mix of colors. Another machine, called the enrober, is used to apply... Amúgy olyat még nem láttál mondjuk, hogy egy más színű van benne, nem? Szóval egy hibát nem nagyon találtál még M&Ms-ben. Mindig az volt benne, amit vártál, hogy benne van. Apply the candy shell to the chocolate centers. The enrober works by dipping the centers into a liquid coating and then rotating them to ensure that the coating is evenly distributed. The enrober can process hundreds of thousands of M&Ms in just a few minutes, making it a vital part of the de megenném. Jézusom, de éhes vagyok. Muszáj elmennem ezután kajálni. Production line. The packaging line is equally impressive. Robots and machines work together to fill bags and boxes with M&Ms, seal them shut, and then move them down the line for labeling and shipment. The packaging line is highly automated, which allows the factory to produce large quantities of M&Ms with minimal human intervention. One of the most interesting things about the production line is how it's optimized for efficiency. Every aspect of the process has been designed to minimize waste and maximize output. For example, the factory recycles heat from the molding process to help dry the candies after they've been coated. And the packaging line is designed to use as little material as possible, which helps to reduce waste and environmental impact. In conclusion, the production line for M&Ms is a marvel of modern engineering. The high-tech machinery, automation, and efficiency that's built into every step of the process ensures that M&Ms are produced quickly, efficiently, and Úristen, de megfürdenék ebbe. Megenném az egészet. with minimal waste. M&Ms takes quality control seriously, and they have rigorous measures in place to ensure that Amúgy sok rossz dolog nem lehet benne szerintem. Szimpla csoki, every candy that leaves the mondta Barna. factory meets their high standards. The quality control process begins with the ingredients. Before any ingredient is used, it's carefully Na, ezeket nem kell látni. Ettől megy el utána a kedved, hogy egyél M&Ms. tested and inspected to ensure that it's of the highest quality. This includes testing for contaminants, impurities, and other defects that could impact the taste or texture of the candy. Once the ingredients have been approved, they're carefully mixed and processed to create the chocolate centers.
These centers are then coded and packaged and sent to the Quality Control Department for testing. At the Quality Control Department, the candies are subjected to a battery of tests to ensure that they meet M&M's strict standards. De mi a standard, hogy el kell bírni egy elefántot, vagy hogyan mérik ezt le? This includes tests for texture, taste, and appearance. Oké. Akkor igazából keménység, meg puhaság annyira nem fontos. For example, the candies are tested for their level of crunchiness, A ropogóssága fontos. their sweetness, and their overall Édesség, appearance. és az összhatása. Oké. One of the most interesting De ez fura, mert hogyha mondjuk el van törve, vagy meg van repedezve. quality control Ja, de az benne van. tests Az benne that M&M's performs is the drop test. van. Hoppá, ott a drop test. The candies are then inspected to ensure that they haven't cracked or broken, which could indicate a problem with the coating process. M&M's also test their candies for stability over time. This means that they test how the Elbír egy autó. candies hold up in different conditions, such as changes in temperature or humidity. Azt szerintek egyébként, hogy ez ilyen egyszerű téma, de ezeket szerintem biztos, hogy vannak ilyen, tényleg ilyen standard előírások, hogy oké, egy M&M's-nek ezt tényleg tudnia kell, különben nem mehet ki a gyárból. This ensures that the candies will remain fresh and delicious for as long as possible. In addition to these tests, M&M's also conducts regular audits of their suppliers and factories to ensure that they're meeting their standards. In conclusion, M&M's takes quality control seriously and has a rigorous process in place to ensure that every candy that leaves the factory is of the highest quality. From the ingredients to the production process, every aspect of the candy is carefully monitored and tested to ensure that it meets M&M's high standard. After going through the production line and quality control process, the final product is a delicious candy that's loved by people all over the world. M&M's now come in a range of flavors, including peanut butter, almond, hazelnut spread, and caramel. These new flavors are a hit with candy lovers and have helped to keep the brand fresh and exciting. Of course, the best way to experience M&M's is to taste them for yourself. Each variety has its own unique flavor and texture, and trying different varieties can be a fun and tasty experience. And their bright colors and fun shape make them a hit with kids and adults alike. And that's a wrap on our behind-the-scenes Túró Rudi? tour of the M&M's factory. Ez nem is. hope you enjoy- Ez full AI-ja van összerakva ez az egész videó. A végén olyan learning fasságot about vág the be. ingredients, Hogy a téma nem production lenne rossz, process. de az egyetlen dolgot pedig nem tudtuk meg, hogy hogyan kerül rá az M betű az M&M's cukorkára. Írjátok meg, srácok, hogy mit gondoltok az M&M's-ről, nyomjatok el lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk egy következő videóban.